Sziasztok! Üdvözöllek a csatornámon! Ez a mai videó a második díjugrató versenyükről fog szólni. Ha érdekel, tartsatok velem! Mikor kiértem reggel a lovakhoz, azzal szembesültem, hogy széttépték a villanypásztort az éjszaka, úgyhogy ezt gyorsan meg kellett javítani még a verseny előtt. Ők addig megreggeliztek, és utána kipakoltam a cuccaimat, hogy be tudjuk tenni a kocsiba. Sok mindent vittünk magunkkal, úgyhogy indulás előtt még gyorsan leellenőriztem, hogy biztos minden megvan-e. A kisasszony a tegnapi edzés végén eltépte a kantárját, úgyhogy kénytelen voltam az egérét vinni a versenyre. Egy gyors ellenőrzés még az ápolószeres ládában. Letakarítottam villámgyorsan még a kobakomat, és indulhattunk is volna a verseny helyszínére, viszont másik lószállítót hoztunk, és ez abszolút nem tetszett neki, úgyhogy elég sok időbe telt, mire feltettük. 10 perc könyörgés után végre elindultunk a két faluval odébb lévő versenyre. Miután megérkeztünk, levettük a lovat, körülnéztünk, leadtam az útlevelet, és még kb. 40 perc volt az én számomig, úgyhogy elkezdtünk nyergelni. Itt körülbelül 11 óra volt és 32 fok, elképesztően meleg, borzasztó nehezen bírtuk mindketten. Mikor mindennel kész voltam, átsétáltunk a melegítő pályához, és lóra is szálltam. Bár a végére egész sokan lettek a melegítőben, egy rossz mozdulata sem volt, és teljesen úgy viselkedett, mintha otthon lettünk volna. Bejártuk a pályát, gyorsan ugrottam még egy-kettőt a melegítőben, mert én a negyedik induló voltam. Két pályát lovagoltunk, az első ebből a kis X-es volt.
Nagyon szépen teljesített, semmitől sem ijedt meg, mindent átugrott, és egy hibátlan gyors pályával első helyezettek lettünk ebben a szomban. Pár perc pihenő után mentünk is vissza a pályára, mert az 50-60 centiben én voltam az első induló. Sajnos a hármas akadályt levertük, bár éppen hogy csak hozzáértünk. Így is helyezettek lettünk, és hatodikként végeztünk. Összességében én nagyon elégedett vagyok ezzel a versenynappal. A Gladys tökéletesen teljesített a nagy meleg ellenére is. Eredményhirdetés után összepakoltunk, egy kis könnyörgés után feltettük a lovat a lószállítóra, és elindultunk haza. Itthon a többi ló már várt minket, nekik is nagyon melegük volt, úgyhogy kaptok egy gyors fürdést. Nézzétek el nekem, hogy nem lovas ruhában vagyok, de délutára már 35 fok volt. Az egér után a Gladys is megfürdött, és élvezte a jól megérdemelt pihenését. Köszönöm, ha végignézted, remélem tetszett a videó, ha igen, kérlek lájkold és iratkozz fel a csatornára, az Instámat a leírásban megtalálod, ott szinte minden nap teszek ki új videókat és képeket a lovakról, egy következő videóban találkozunk, sziasztok!